Idehoztam a képeket, akkor azzal kezdtem, hogy azt az egyik képet, azt ha lehet a legeldugottabb sarokba tegyek. Nekem ez azért így újdonság. Tehát, hogy most belementem egy kicsit így a mélyebb lelki dolgokba. Ha valaki elolvassa a címet, akkor én egy kicsit úgy érzem, hogy bejön az utcámba, és azt gondolja, amit én szeretnék. Az életem minden területén igyekszem elkerülni az unalmat. Szükségem van az állandó változtatásra. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit az Átregisztrált podcastjának legújabb adásában. Azt hiszem, hogy ilyen népesen, ilyen sokan még nem ültünk itt eddig a beszélgetési oldalon, ugyanis most 3 művésszel vagyunk itt a K-galériában. 3 művésznővel, akiknek közös kiállításuk van nálunk, Figura Humana címmel. Még júniusban látogatható ez a kiállítás, a 3 művésznő pedig Berecki Kata, Hamerli Judit és Papa Georgiou Andrea. Úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt vagytok ma, és beszélgetünk a kiállításról és a ti alkotómunkátokról. Fontos még megemlíteni Garami Gréta művészettörténész kolléganőmnek a nevét, hogyha szabad így mondanom. Ő ennek a kiállításnak a kurátora, és ő beszélgetett volna ma a 3 festőművésznővel, azonban sok elfoglaltsága miatt nem tud ma itt lenni velünk, viszont az ő gondolatai adják ennek a kiállításnak nagyrészt az alapját, és a beszélgetésben is az ő gondolatai nagyon inspirálóak és irányadóak voltak, úgyhogy Grétának innen is nagyon szépen köszönöm, illetve köszönjük. Én azt gondolom, hogy egy olyan kiállítás, ami a Figura Humana nevet kapta, talán adja magát az, hogy azt járjuk egy kicsit körbe, hogy a festészetben és a ti személyes alkotómunkátokban az ember, mint alak, mint fizikai létező, és egy kicsit, mint spirituális vagy lelki szereplő hogyan jelenik meg, és ezt a tematikát, amit a kiállítás is 3, vagy akár még több különböző szempontból is, de legalább 3 szempontból körbejár, hogy mi is erről beszélgessünk egy kicsit. Én azzal szeretném kezdeni egy olyan kérdéssel, hogy mi volt számotokra az a műalkotás, legyen az szobor, vagy festmény, vagy egy könyvben egy illusztráció, vagy tényleg bármi, ami úgy érzitek, hogy a legnagyobb hatással volt rátok. És hogyha erről van esetleg történetetek, vagy van esetleg kedves emléketek, akkor azt elmesélitek el. Akár olyan szempontból, hogy ez személyesen hatott rátok, de akár úgy is, hogy ebből később ti a saját alkotó munkátokban valamit akár tudatosan, akár tudattalanul beépítettetek, vagy felfedeztetek. Egyetlen egy képet nem tudnék kiválasztani, de mindenképpen van ilyen nagyon kezdet, ami elindított, amire vissza tudok emlékezni, mert nekem így Van Gogh képei voltak azok, amik legelőször iszonyúan megragadtak és nagy hatást tettek rám. Tehát amikor kamasz voltam, akkor hát nem sok mindent tudtam a művészetről, és nagyjából ez volt az, amit én így be tudtam fogadni, mindenféle képzettség nélkül, csak így teljesen tanulatlanul találkozva a művészettel, mert utána megtapasztaltam azt már, főleg így az egyetemen, hogy így a tudás az mennyi mindent, mennyi ajtót nyit más művek felé, amire korábban úgy tekintettem, hogy jó, hát ezt minek kellett megfesteni, ilyen hasonló dolgokat látunk a szemünkkel. És hát ezzel így leírtam akkor kamaszkoromban így elég ostoba módon a művészettörténetnek a 3/4, és erre csak később jöttem rá, hogy mennyi mindent veszítettem ezzel. De a Van Goghnak a festményei és a szobájáról készült, ugye a 3 verzióból az egyik
kép volt nekem így kitéve egy képeslapként a polcomra. 14, igen, sárga szoba, ami utána egy saját festménynek is az ihletőjévé vált. És szabad tudni, hogy melyik az a festmény? Az a szobám Somogyfalszon, ahol egy művésztelepen voltam, és ez a durva gerendás fapadló, ez nagyon emlékeztetett erre a Van Gogh szobára, így a puritánsága miatt is, meg egyáltalán maga a látvány, és akkor csináltam meg ebből így a saját verziómat, és visszatérve még így a hatásra, hogy tulajdonképpen nekem az volt ebben az egészben a legfontosabb hatás, hogy valami, ami látványszerű, de sokkal többet mond, ugye, mint a látható világ. Tehát, hogy annyi más érzetet, gondolatot, életet ad át, hogy tulajdonképpen amikor elkezdtem festeni, akkor így ez volt a vágyam, hogy úgy tudjak festeni, hogy ne csak a szemünkkel érzékelhető dolgokat tudjam megjeleníteni, hanem egy ennél sokkal komplexebb valamit adhassak át. Most, hogy mondtad ezt a félmondatot, hogy ez a szemünkkel érzékelhető dolgok, vagy szemünkkel érzékelhető valóság. Én amikor először körbejártam ezt a kiállítást, ami most itt nálunk látható, nekem az valahogy rögtön feltűnt, vagy az egyik első dolog, ami megragadt bennem, az volt, hogy valahogy kevesebb tekintettel találkoztam, vagy találkozik itt az ember a képeken. Ugye akár az, hogy Kata, neked azért hiányzik a tekintet, mert ugye hiányzik maga az arc is. A Judit nálad, hogyha itt végignézek a képeken, minden alakot kicsit úgy elfordul, kicsit úgy valami más néz, vagy máshova néz. És Andra, nálad vannak nagyon erős tekintetek, viszont van olyan, nálad is vannak elforduló alakok, és ugye itt lent van egy kép, ahol van arc, nagyon kidolgozott arc, és elsatírozott szempár, vagy szemrész, és ez hiányzik, és hogy ez akár mindannyiótoknak, vagy aki erről szeretne valamit megosztani, de hogy ez engem nagyon érdekel, hogy mi a helyzet ezzel a hiányzó tekintettel, vagy ez mit jelent számotokra. Igen, hát ahogy mondtad is, az nálam adja magát, mert hogy egyáltalán nincsenek arcok, de amúgy nagyon érdekes megfigyelés, ez például nekem így nem is jutott eszembe a kiállítást nézve, de tényleg így van. És hát nálam ezt amúgy sokan szokták kérdezni, hogy miért nem festek arcokat. Én erre 2 dolgot szoktam elmondani, az egyik az, hogy ugye ez a technika vagy stílus, ahogy én alkotok, ennek az a lényege, hogy homogén színfelületekre bontom a látványt, és az, hogy csak az arcok legyenek így vonallal kidolgozva, az teljesen indokolatlan. Egyébként megpróbáltam még a kezdetekkor, de hát így nem állt össze, vagy úgy nem volt jó. A másik pedig az, hogy ugye én sokszor olyan témákkal foglalkozom, amik ilyen kollektív emlékezethez köthetőek, és az, hogy nincs arcuk a figuráknak, ez igazából egy pluszt ad ahhoz, hogy ne konkrét személyekhez kötődjenek a szereplők, hanem bárki lehessen. Hát, nálam is ez egy fontos szempont, hogy ne kapcsolódjunk olyan szempontból a figurákhoz, hogy ne legyen szemkontaktusunk vagy kontaktusunk velük, mert egy kicsit inkább a magába fordulás és az egyénnek, a személynek a saját kivetülése az, ami érdekel. És azt gondolom,
hogy így, hogy nem vagyunk ennyire kapcsolatban, tehát hogy a befogadó és a mű nincs annyira kapcsolatban egymással, így talán egy kicsit ilyen voyeur szerepbe is be tudunk helyezkedni, tehát hogy egy kis kíváncsiság, egy kis kukucskálás és a megismerése a gondolatoknak, ami mögötte húzódik. Egyébként vannak olyan képeim, amin találkozhatok, de én szerintem így könnyebb azonosulni a képekkel, vagy a mondani valójukkal, a tematikával, talán így egyszerűbb. Én még annyit hozzáfűznék, ha lehet, hogy csak közben eszembe jutott, hogy szokták mondani, akik nézik a képeimet, hogy az is érdekes, hogy ugye nem tudjuk, hogy mosolyognak-e az emberek például, vagy hogy én mit gondoltam, vagy mi volt a kiindulás, és hogy ez is annyira sok nyitott értelmezési lehetőséget hagy. Igen. Sok asszociációt, meg sok történetet igen. lehet mögé gondolni, meg mögé képzelni. Az egyik alap kérdés, azt hiszem, hogy figurális festészetben, meg hogyha emberábrázolással foglalkozik egy festő, akkor azt gondolom, hogy legalábbis én azt figyeltem meg eddig, hogy vagy az emberi test érdekli, mint anyag, mint forma, mint fizikai térben lévő, vagy fénnyel játszó, vagy színekkel játszó dolog, vagy pedig ez abszolút egy eszköz arra, hogy történetet meséljen valaki, vagy lelket ábrázoljon, és valahogy azok, akik embereket festenek, vagy alakokat festenek, valahogy ezt a két utat járják, vagy ezeknek valamilyen keveredését. És ti mit gondoltok, hogy ti akár tudatosan, akár nem tudatosan, de hogy ebben valahol hol helyeztitek el magatokat, vagy melyik az, ami jobban érdekel? Engem elsősorban a személyiségnek a kivetülése érdekel, tehát így mondjuk akkor a lélek kivetülése a képeken is általában örökérvényű igazságok, vagy olyan dolgok, amik nem aktuális problémákkal foglalkoznak, hanem az emberiséget kezdetektől fogva érdeklő dolgok, és ezért én úgy gondolom, hogy hát a test az csak egy eszköz, és ezt az eszközt szeretném minél egyszerűbben és minél kevésbé sallangoktól mentesen megjeleníteni. Tehát nem szeretném felruházni őket úgy, hogy lehessen látni rajtuk a kort, vagy a társadalmi hovatartozást, vagy azt, hogy milyen rétegbe tartoznak, és ezért gyakran tehát a képeim nagy részén egyetlen egy alakot jelenítek meg, és ezzel tényleg pusztán a személyiségük kivetülése az, ami érdekel. Hát ehhez én is tudok kapcsolódni, mert nagyon sokszor jelenítek, vagy legtöbbször a figurát ábrázoló képeimen nekem is egyedül szerepelnek, és én is kifejezetten törekszem arra, hogy ne utaljon semmi a korra, de ez nem csak az embereket ábrázoló képeimen, hanem egyébként bármilyen utcaképen, vagy régebben nagyon sok tájképet festettem, akkor azon, hogy ne jelenjen meg villanypózna, vagy kocsi, mobiltelefon, tehát valahogy ezt az időtlenséget szeretném én is megjeleníteni. Az emberi alakokkal kapcsolatban, ugye amikor felvételizünk, és hát ez nem tudom, hogy melyikőtöknek hogy sikerült, de nekem nagyon sokadik. Hát, sikerült, mert felvettünk. Hát negyedszerre, úgyhogy ez jó pár év készülés volt, ami ugye végig azzal telik, hogy portré és akt gyakorlatilag így a szakkörökbe, és vagy legalábbis ahová én jártam, ott így nagyon erre koncentráltunk. Több helyen tanultam, de ahonnan végül is felvettek, az MS Mester szakkör volt, és nekem ott egy nagyon-nagyon jó alapot adtak ahhoz, hogy közelítsem meg az emberi arcot, karaktert, testet, és ez tulajdonképpen
tökéletesen összepasszolt ezzel a Van Gogh-i gondolattal, hogy így a látvány mögött keresni, és a korai, expresszívebb képeimen ez mondjuk sokkal jobban érezhető. Ugye itt is van az egyetemről ez az Egyensúly című kép, és akkor még ez amit ott tanultunk, hogy nem azt kell pontosan megjeleníteni, hogy kinek milyen formájú az orluka, meg milyen színű a szeme, hanem azt a jelleget, ami az az ember, azt a gesztust, ami a testtartásából, az arckifejezéséből sugárzik. És ugye innen én azért már bejártam egy hát azt nem mondom, hogy hosszabb utat, de a saját életemen belül az, ahonnan ugye az expresszivitástól eljutottam addig, hogy nagyon-nagyon aprólékos kis színfoltokkal építek fel egy képet, amin ugye hónapokat dolgozom, és így ez a jellege, hogy így keresem a mélyebb tartalmat, hogy gesztusszerűen mutatom meg a karaktereket, így teljesen átalakult, mert az emberi arcoknál, kéznél, testrészeknél, ugyanúgy, mint akár a városképeknél, vagy interiőröknél, a részletekben keresem a karaktert. Tehát a finomságokban próbálom megtalálni azt, hogy ott legyen a titok, ami így megmutatja azt az egyéniséget, ami ilyen utánozhatatlan, ugye, nem csak minden egyes emberbe, de minden egyes virágcserépbe. Szóval, hogy így minden, amit nézünk, és nem akkor esett le a gyártósorról, annak így van valami sajátossága, és most én ezt így már egy másik módon próbálom megmutatni. Igen, abszolút értem, meg látom is. Most itt az jutott eszembe, hogy itt nézem ezt a képet, ami Kata itt szembe van, hogy nálad meg egészen az, hogy van egy történet, amit a képed mögé lehet képzelni, és hogy ennek az alakjai, meg a figurái nyilván mesélők, és nyilván téged nem mondjuk a test anatómia érdekel, vagy a fényhatásai, mert hogy ez teljesen a teststílusodnak ugye nem a része, de hogy nálad, mondjuk akár ezen a képen az abszolút belefér, hogy összeolvadnak a figuráid, meg összeolvadnak a testek, és hogy ez is mennyire érdekes, meg mennyire más. Az jutott még eszembe, mikor nézegettem a kiállítást, meg jártam körbe, közös pontként hármótok között, hogy nagyon különböző módokon, vagy hangulatot átadva, hogyha úgy tetszik, de hogy mind a hárman szerintem abszolút mesélő címeket adtok a képeiteknek. És érdekelne az, hogy ezek a címek hogyan születnek, hogy kihez szólnak végső soron, vagy mennyire van nektek ezek mögött, a címek mögött úgymond egy irányított asszociáció, vagy hogy szeretitek, hogyha teljesen szabadon van ez értelmezve? Hát én nagyon szeretek a címekkel játszani, mert szerintem az így hozzá tud tenni, meg egy kicsit igen így irányítja. Tehát legalábbis azt, hogy én mit gondoltam, vagy mit közvetítek ezzel a képpel, azt így belerejtem a címbe sokszor, de azért próbálom úgy adni a címeket, hogy azért ne teljesen egyértelműsítse, tehát hogy azért nyitva hagyja nyilván, hogy ki mit gondol a történethez. Hát én annyiból szeretnék kascsolni, hogy mind a ketten radákosok voltunk, azt hiszem, ez is sokat ad, nagyon sok címet adott, és én az egyetemen tanultam meg,
vagy nekem ott vált fontossá az, hogy milyen címet adok, és én nem vagyok ilyen demokratikus ilyen szempontból, mert én nagyon szeretem irányítani azt, hogy mit gondoljon első blikre egy befogadó, tehát nekem ez fontos. Hát erre azt hiszem például van egy jó példám, hogy van egy festményem, ami egy fiatal lányt ábrázol, aki a kezét az arca elé teszi, és vízes, és amikor ezt a képet megnézzük, akkor azt gondoljuk, hogy hát ez egy fiatal lány semmi. De mihelyt adok neki egy címet, például ennek az a címe, hogy Zsuzsanna és a vének, rögtön egy más szemszögből látjuk, ad egy más narratívát neki, ami alapján én nem engedem, hogy egy szép kislányt lássanak rajta, hanem azt szeretném, ha ezzel a történettel, ami egy nagyon sokunk számára ismert, ezzel a történettel azonosulnánk, és ezen az úton kezdenénk el gondolkodni. Nagyon sok ilyen képen van, például van egy kisfiú, akinek a hátára van applikálva 2 toll, és az a címe, hogy Ikarusz. És akkor ebből én azt szeretném, hogyha az emberek elkezdenének gondolkodni. Nagyon sokszor én, főleg régebben a képeimnek közmondásokat, szólásokat adtam címnek, ezeket azért én nagyon szerettem, ez kiskoromban az anyukám sokat mondott szólásokat, és aztán utána a barátnőmmel nagyon sokat játszottunk ilyet, vagy azóta is egyébként 43 éve sokat játszunk ezekkel, és ezek mindig egy ilyen tömény eszenciát adnak, egy ilyen általános igazságot, amit az emberek évszázadokon keresztül megfogalmaztak, és én ezeket szeretem tovább vinni, vagy tovább adni, fontos számomra. Tehát, hogy én nem engedem, hogy akármit gondoljanak. Persze, tehát, hogyha valaki elolvassa a címet, akkor én egy kicsit úgy érzem, hogy bejön az utcámba, és azt gondolja, amit én szeretnék. Aztán, ha nem olvassa el, akkor azt gondolom, hogy úgyhogy nekem ez a címadás. Én kezdetekben nagyon nem szerettem címet adni. Hát úgy éreztem, hogy erre egyszerűen nincsen tehetségem, tehát én megfestettem a képet, és hagyjanak békén. Aztán valahogy úgy az évek alatt egyre többször volt az, hogy már a festés közben jött egy képcímötlet, illetve úgy elkezdtem merni játszani a szavakkal, mert rájöttem, hogy annyira azért nem idegen ez tőlem, vagy nem idegen attól, amit csinálok, csak ugye kezdetben nagyon ösztönösen festettem, és hát szerintem a sok pályázatírás az rákényszerített arra, hogy egyre többször és egyre pontosabban fogalmazzam meg azt, hogy mivel foglalkozom, illetve nyilván azért a korral valamilyen fajta tudatosodás is jár, és akkor elkezdtem élvezni a címadást, akkor volt egy időszak, amikor a teljesen ilyen semleges, jó, most csak mondjuk meg, hogy mi ez, és ennyi legyen elégről áttértem a kicsit ilyen, megpróbáltam költői, vagy ilyen asszociatívabb címeket adni, mint ami itt lent van kép, az Éneklő árnyék, aminek nincsen története, magának a címnek az inkább egy ilyen játékos megközelítés, és aztán innen jutottam el odáig, hogy most már évek óta úgy adok címet, hogy azok szinte mindig az én életemről szólnak, valamilyen nagyon személyes dologról, amiben akkor vagyok, és ez nekem egy ilyen játék, nem szeretném, hogy mindenki értse, azt fogja érteni, akinek elárulom a titkot, vagy senki, csak én. Viszont azt gondolom, hogy maguk a címek olyan asszociatívak, hogy talán más is tud a saját történeteivel hozzákapcsolódni, hiszen ezek az alapvető emberi örömök, problémák, életutak egyáltalán nem egyediek, csak mindenkinek egy kicsit más kombinációban, de ugyanazokkal a dolgokkal küzdünk, meg ugyanannak örülünk, tehát így nyilván tudunk egymáséhoz kapcsolódni, de most akkor egy címet
elmondok, vagy megfejtek azért, hogy ne csak egy ilyen ködös felhő legyen ebből a címtörténetből, hogy a húgomról festett kép, amin ő egy könyvből olvasás közben pillant fel, ott a cím az, hogy leszel az nekem, akinek szeretnélek, és ez így a szerelemről szól. Mondjuk idáig talán azt hiszem, hogy segítség nélkül is, vagy hát az én megfejtésem nélkül is a legtöbb ember így asszociál, azt hiszem. És arról szól, hogy bennem, és azt gondolom, hogy talán másokban is, vannak nagy hiányok, vannak, hát én úgy szoktam elképzelni, hogy lukak, amik így betöltésre várnak, és ezt egy másik embertől szeretnénk. És bizonyos dolgokra konkrétan nagyon vágyunk. Mondjuk én nagyon vágytam arra mindig, hogy legyen egy férfi, aki inspirál. És hogy amikor valakit megismerünk, és elkezdünk szerelembe esni, akkor ezeket a vágyainkat elkezdjük rávetíteni, és keressük, így mintha így futna a kód, hogy jó, oké, akkor ő most így viselkedett, fogja tudni hozni ezeket a dolgokat, amiket várok, tehát szeretnék, nem úgy várok, hogy mint egy fizetség, hanem úgy, mint mély vágy, hogy ezeknek megfelel, vagy nem. És hogyha a legkisebb jel is arra utal, hogy oké, ez az ember így, ez fog inspirálni, ez jó lesz, ez működni fog, akkor így rádobom ezt a csomagot, hogy így oké, itt van ez a look, ezt most itt töltsd ki. És ez a leszel az nekem, akinek szeretnélek, hogy nagyon sokszor pont ez a működés szerintem így eltakarja a valóságban a másik embert, és a megismerés nem tud létrejönni teljesen, mert nem őt látom, hanem a saját vágyaimat látom, és aztán, amikor jönnek a csalódások, tulajdonképpen akkor jövök rá, hogy hoppá, ez az ember nem az volt, amit én elképzeltem, igazából semmivel nem rosszabb, semmivel nem jobb, de valaki más. És például ez a cím így ezt takarja. De annyira érdekes, mert szerintem ez egy borzasztó inspiratív cím, és ennyiféle úton el lehet indulni, akár úgy is, hogy mellé nézzük a képet, de akár most úgy is, hogy te attól egy teljesen független történetet mondtál, és ha én elgondolkozom rajta, nekem valószínűleg egy harmadik, vagy egy negyedik, vagy egy ötödik út fényesedik ki, és ez annyira érdekes. És az, hogy ennyire neked például ez a címadás, ennyire személyes, ebből nekem nagyon adja magát az a kérdés, hogy ti mondjuk az önarcképekhez hogy viszonyultok, hogy vannak-e önarcképeitek, festettetek, vagy szeretnétek-e festeni, vagy ti, van olyan festő, vagy bármilyen művész, aki azt mondja, hogy minden egy önarckép, és mindenben én bújok meg ott valahol, hogy ehhez hogy viszonyultok? Hát nekem nagyon ritka, van egy-kettő, amin magam is a szereplők közt vagyok. Hát itt, ami van most 2 új képem, az konkrétan rólam szól. A többi képemnél inkább mint megfigyelő vagyok a képben, tehát hogy nem ábrázolom magam. És hát főleg olyankor szoktam magamat megjeleníteni, amikor valami mélyebb tartalmú, de erre én is így utólag jöttem rá, amikor így egyszer összeszedtem magamban, hogy melyik képeimen szereplek én, és akkor tudatosult bennem, hogy amikor ilyen, tehát például volt, hogy álmaimat festettem, meg az elég régen volt, és akkor, tehát ami ilyen mélyebb lelkileg, akkor fordul elő. Hát nekem van egy önarckép. Az egyetemen kellett még csinálni, ez volt a fél éves feladat, hogy önarcképet kellett festeni.
Hát elég nyögvemenősen ment, így sokat killottam rajta, végül sikerült egy képet, ami félig ábrázol engem, csak a felemet, és sokat gondolkodtam, hogy most miért csak egy fél, de hát azt gondolom, hogy én, mivel van egy szép családom, vagy nem tudom, hogy mondjam, meg a barátaim is, hát én azt gondolom, hogy velük vagyok így egy egész, és talán ezt jelenti a fél, de ott is a tekintet nem látszik, szóval úgy annyira nem nyílok meg. Én azt gondolom, fontosabbak a képeim, vagy amit a képeimen keresztül szeretnék megjeleníteni, mint hogy önmagamat itt az örökké valóság reprezentáljam. Egyébként meg, tehát én nagyon szeretek úgy csinálni valamit, hogy abból valami olyan legyen, ami egy továbblépés, vagy egy kísérletezés, vagy egy olyan, hát, amit eddig még én nem, vagy valaki más sem csinált. És például így ezen gondolkodtam, hogy van egy Lakner László kép, amit 1970-ben festette, azt hiszem, azt még és az Uffizi képtárban látható, és ő például ott egy teljes valójában mesztelenül látható, hogy egy szemüvegbe áll, és papucsba, és a kezén óra, és ez például én egy remek kép, meg hát nem nekem jutott eszembe, de ez egy remek kép, és hogy ez is egy tök érdekes, hogy ő akkor ezt ott ajándékba adta. Tehát annak meg reprezentálta mondjuk így akkori Magyarország politikai helyzetét, tehát hogy ennek szerintem egy jó mondani valója van, vagy valami. Hát az én saját önarcképemnek úgy nagyon, tehát hogy... De aztán lehet, hogyha ha eszembe jut egy ilyen ötlet, akkor tudja ezt is. Én kifejezetten szeretek önarcképet festeni, mert az adja a legnagyobb szabadságot a modellekkel szemben, most bármilyen barátok, vagy akárki, akit megfestek. Ha a saját arcomat festem, akkor akármit csinálhatok vele, tehát ha piros lesz az orrom, akkor piros, tehát hogy az a gátló tényező, ami azért egy kicsit sajnos mindig ott van, tehát hogyha megkérem egy barátnőmet, hogy hadd fessek róla egy portrét, akkor tudom, hogy szeretné magát szépnek látni, szóval nem eshetek neki olyan nyugalommal az arcának, hogy alakul, ahogy alakul, míg a sajátoménak teljesen. Tehát, hogy én nem fogok megbántódni azon, hogy előnytelen lett, úgyhogy én kifejezetten szeretek az egyetem alatt, meg az utána következő években tükörből festettem elég sok önarcképet, és akkor ezekre mindig az a kérdés érkezett, hogy miért vagyok ilyen szigorú, és hogy miért festem magamat ilyen keménynek, én nem vagyok ilyen. És hát ennek az a teljesen egyszerű magyarázata volt, hogy hát koncentráltam. Tehát, hogy én azt magát a festés folyamatán közben megjelenő arckifejezést jelenítettem meg, ami hát nem feltétlenül előnyös, de hát ez ilyen. Tehát aztán, ahogy haladtam a részletek felé, úgy minden témámat elkezdtem fotóról festeni, és akkor ez már sokkal inkább lehetőséget ad arra, hogy akár ilyen pillanatnyi, átfutó arcrezdülések, gesztusok is meg tudjanak jelenni a képeken, és ne legyen ennyire kötött, mint a tükör. Egy picit az előbb ezt elkezdtük pedzegetni ott, hogy Judit, te a családodat említetted, Andrea, te pedig azt, hogy ha barátokat, meg barátnőket felkérsz, és hogy ők lesznek, vagy ők jelennek meg, mint modellek, és ezt akartam is egyébként is kérdezni tőletek, hogy kik a főszereplői a ti képeiteknek, és hogy választotok modellt, van egy témátok, vagy egy gondolatotok, ami foglalkoztat, és ahhoz kerestek egy arcot, vagy egy alakot, vagy van, aki inspirál, és róla szeretnétek valamit elmondani, vagy hogy mit lehet tudni a ti képeiteknek a szereplőiről? Hát én nagyon sokszor inkább csak így használom a modelleket, úgymond, hogy van egy elképzelésem, hogy mit szeretnék látni, ami
nagyon csak ilyen homályos, de úgy kezdődik egy ilyen figurális kép, hogy valami megjelenik a fejembe, aztán lehet, hogy az fizikailag kivitelezhetetlen, tehát hogy már többször találkoztam ezzel, hogy én úgy elképzeltem valamit, hogy na, akkor majd beállítom odát így és így nem hajlik arra egy test, tehát hogy úgy ez csak egy ilyen fantáziakép, amiben ez meg tud történni. Mondjuk a saját testemmel is volt ilyen, hogy ami itt lent van, ez a legnagyobb méretű Vigyázz rám című kép, én azt eredetileg úgy képzeltem el, hogy én így összegömbölyödöm, mint egy macska, egy ilyen kis karikába, és akkor így próbáltuk befotózni, de nem hajlik úgy a hátam. És akkor ki kellett találni valami mást, amitől létrejön ugyanaz a meghittség, de nem lesz képileg unalmas vagy közhelyes, és abból jött létre ez a fejjel lefelé fordítottság. De visszatérve így tehát hogy én szinte csak barátokat, családtagokat, saját magamat, ilyen leginkább hozzám közel álló embereket szoktam megfesteni, és mivel nagyon sokáig dolgozom ugye egy-egy képen, az elmúlt években így végképp nem szívesen foglalkozom olyannak mondjuk az arcával 3 hónapot, aki nem áll hozzám közel. Hogyha sokkal gyorsabban festenék, akkor valószínűleg újra szívesen csinálnék olyat, hogy jaj, de érdekes ő is, meg ő is, de mivel nagyon meg kell szelektálnom, hogy az alatt, az 1 év alatt elkészülő 3-4 képen ki szerepel, vagy mi szerepel, ezért akkor ez így a legfontosabb emberekre szűkül le számomra. Igen, meg akkor azt gondolom, hogy sokkal elmélyültebb képet kapsz róluk, akár fizikailag, akár lelkileg, akár az, hogy te mennyire vagy benne az adott képben, meg ő, meg hogy ez az egész, hogy alkot egy kis kollást, vagy egy ilyen színes dolgot. Igen. Úgy, ahogy mondod, hogy ugye én, ahogy az elején mondtam, használom őket, hogy magát azt a vizuális képet megalkossam, amit elterveztem, de aztán nyilván elkezd dolgozni a modellnek a személyisége is, és a képen már ő jelenik meg, csak lehet, hogy nem olyan pozícióba, amit magától csinálna. Illetve régebben volt, hogy úgy kértem fel modellt, hogy szintén barátokat, hogy bármit, ami neki kényelmes póz, ami ő, ahogy szokott ülni, ahogy szokott állni, hogy így keresse meg azt, ami leginkább rájellemző, és hogy így azt fogom így megfesteni. És neked, Kata, az, hogy ugye te mondtad, hogy te bizonyos néha időn kívüli, néha nosztalgikus, de hogy sokszor ilyen kollektív dolgokat, vagy érzeteket, vagy életképeket festesz meg, és itt mondjuk hogy választasz modellt, vagy teljesen szabadon színekből és formákból te alkotsz egy alakot, mert ez a fontos végül ez a történet, amivé ez válik, vagy ez nálad hogy? Igen, pont ezt gondoltam elmondani, hogy nálam ugye a történet a lényeg. Ne haragudj, hogy itt összefogalmaztam. Teljesen jól. És ezért nem a személye fontos az alakoknak. Hogyha így én kitalálok a fejemben egy képet, akkor én tehát ugye fotókat szoktam itt segítségül hívni, és egy-egy alakot én úgy keresek meg, hogy inkább a mozdulat számít, vagy az, hogy hogyan van felöltözve, vagy pont az, hogy egy olyan tipikus figura legyen, ami azt a jelenetet a legjobban vissza tudja adni. Vannak például az ilyen vidéki életjeleneteim, és akkor ott annyira tipikus emberek vannak, elmész egy faluba, és akkor, hogy van felöltözve, milyen mozdulatokat ad vissza, és ezeket próbálom így megtalálni. Most itt szembe az a SOS című képem, ott is a mozdulata, hogy elszakad a papucs, és felemeli
lábát, és lenéz rá. Szóval, hogy így keresem. Nagyon érdekes az nekem, hogy amit mondtál, hogy arcok nélkül, vagy akár azt, hogy árnyalatok nélkül, de hogy egy mozdulatban, vagy egy testtartásban, vagy egy testalkatban, akár meg egy ruházatban benne van egy egész karakter, hogy párjelzésből szinte tudom, hogy őt esetleg hogy hívhatják, ő mivel foglalkozik, ő hogy tölti a mindennapjait, és ez nagyon érdekes, hogy ennyi mindent el lehet bújtatni a forma mögött. Igen, ezen igyekszem, hogy ezek így beüljenek, igen. És neked, Judit, akik szerepelnek a képeiden, mert sok fiatalt, meg gyermeket is látunk, meg láthatunk, hogy ők honnan? Hát nekem nagy szerencsém van, mert elég kiterjedt, szép nagy családom van, unokaugaim, gyerekeim, és nem tudom, a többi családtag és barátok. Egy részben ők a modelljeim. Nagyon sok időt töltök egy képpel, tehát hogy nekem is ez fontos, hogy ezért úgy szeressem, amit csinálok, és ismerjem. Nekem ez vagy valami érzés, vagy valami kötődjön hozzá, amiből. Tehát nagyon ritkán valahogy ismeretleneket festek. Van erre például egy sorozatom, voltam Indonéziában egy művészcsere programon, ott az volt a feladat, hogy itt Indonéziáról kellett festeni, hogy nyilván indonéz embereket festettem, de ott is például csak olyan modelleket találtam, akik valami miatt nagyon közel álltak hozzám. Például volt egy ilyen történet, hogy voltunk egy Jogjakartában, és ott van egy nagyon nagy tér, ahol van két fa, banyafának hívják, ami között át kell menni, csukott szemmel egyenes a tér egyik oldaláról a másikra. És ott például két kisrác játszott, de annyira aranyosak voltak, és hogy ott amíg a társaim próbáltak átmenni egyenesen a két fa között csukott szemmel, addig ez a két kisfiú tényleg egy órán keresztül röhögtek, meg annyira nagyon vidámak voltak, és én szerintem soha életemben nem láttam ilyen boldog gyerekeket, csak azzal, hogy ott ketten rohangáztak össze. És ők például nagyon megfogtak, és őt egyszerűen annyira jó volt lefesteni így szeretettel, de őnek is látszik az arca, mivel nem kérdeztem meg tőle, hogy ezt így akarja vagy nem, de hogy mindig valami személyes dolog köt hozzá. Szóval hát amik itt láthatók, ők a gyerekeim és az unokahúgom. Mondjuk a kislányom pont hiányzik, hál' Istennek nem tudja, de van két szép fiam, meg egy kislányom, egy szép kislányom, úgyhogy így könnyű nekem modellt találni. És ha már szóba került, akkor ezekről az új képekről mesélsz itt egy kicsit, mert annyira különleges ez a forma, ezek a körbe vágott és kinyúló, és nem is tudom, kicsit kilépő alakok, meg a valódi tárgyaknak az applikálása a képekbe, hogy ez honnan, milyen kíváncsiságból, vagy miből indult ki ez most neked? Hát ez úgy indult, hogy én nagyon kiskoromban már festeni szerettem volna, de aztán egyszer azt mondták nekem, hogy hát én jó szobrász lennék, úgyhogy itt így eltántorodtam, és szobrász akartam lenni sokáig, és hát az egyetemen az utolsó fordulóban azt mondták, hogy nem, és aztán végül elmentem mérnöknek, aztán visszatértem a festészethez. A festészetben viszont ezt a nagyon szigorú akadémikus festészeti módot követtem, ez a klasszikus olaj-vászon festészet. Viszont egy ilyen játéktérként elindult az absztrakt festészet, ahol viszont így mindent kiélhettem, amit szerettem volna, és elkezdtem, tehát itt egy fontos mű, mondjuk az a Concerto Spaziale, mindegy, egy térbe kinyúló mű, vagy hát éppen, hogy egy vágott vászon. Ez úgy beindította a fantáziámat, hogy hát valójában ezzel lehet játszani, vagy hát megengedett ez a dolog, nem muszáj bemaradni a keretekbe, és tényleg az absztrakt festészetbe elkezdtem térbe építkezni, és ez
ez egy piszkosul érdekelt, és ezzel kapcsolatban nagyon sok dolgot megtanultam. Ezeket a nagyon ilyen hétköznapi dolgokat, hogy mit tudom én, vágni, vagy csiszolni, vagy polírozni, egy csomó ilyen dolgot. És akkor ez tovább lépett egy olyan, tehát ez kifele építkezett a térbe, ez az absztrakt művészet, ami igen ilyen expresszionista gesztusokon alapult. Aztán ez egyszer csak egy ilyen formázott vászonszerűvé kezdett alakulni, ahol köveket applikáltam. Tehát egyfajta ilyen organikus anyagokat, vagy formákat applikáltam a feszes sík felületekre, és akkor ez a játék valahogy úgy elindult, és ezek az absztrakt képeim általában mindenhol ábrázolnak kör alakot. Tehát a kört én azt nagyon szerettem alkalmazni, vagy szerettem is, mert ennek egy olyan mondani valója van, egy transzcendenssel való kapcsolat, egy tökéletesség, egy egység, egy megmondhatatlan, egy ciklikusság, és ezt nagyon szerettem az absztrakt képeknél, és voltam ugyanígy egy művészcsereprogramon Dániában, és ott volt egy nagyon furcsa témafeladás, és ahhoz már kínomban nem tudtam mit kitalálni, és akkor elkezdtem applikálni dolgokat a képekre. Tehát nagyon szerettem volna valamit megfesteni, de volt egy tematika mögötte, amit meg kellett valósítani, és akkor már így kínomba jött ez, vagy nem tudom hogy egy szélkereket, vagy egy szélfúvókát applikáltam egy képre, és akkor ez így valahogy úgy éreztem, hogy ez most akkor így összetalálkozik, és ami érdekel, ugye itt a szobrászat és a festészet közötti kapcsolat, az számomra ugye mind a kettő piszkosul meghatározó a munkáimban, vagy hát így a művészetemben, és akkor szerintem ezt a kettősséget, ezt így tudom ebbe ötvözni, és ez is nagyon érdekes, hogy hol van ami előző ilyen absztraktabb munkáimban megjelent, hogy hol van a kép határa, hol van a vége a képnek, mitől számít egy kép képnek, és hogy megtehetem-e azt, hogy nem tudom, egy ilyen buborékfújót rárakok a képre, és aztán összességében azt gondolom, hogy megtehetem. Igen. És ez egy borzasztóan egy szabadságot kölcsönöz, vagy ad nekem, ami szerintem még fontos, még így a művészetemben, hogy folyamatosan valami kutatás, vagy így fejlődni, és újat, vagy hát nem megnyugodni valamiben, hanem tovább lépni. És ez egy ilyen továbblépés számomra, hogy ezt megteszem, és mindent manuálisan én kézzel kísérletezgetek, és csinálgatok, és ez... Izgalmas, nagyon izgalmasak, nagyon, igen. Úgyhogy ez a története. Említetted ezt a kísérletezgetést, meg ezt a fajta új forma, meg útkeresést, és ehhez kapcsolódva Andrea, tőled kérdezném, hogy már az előbb is kicsit belekóstoltunk abba, hogy mondtad ezeket a tükörrel festett önart képeket, meg azt, hogy te elképzelsz egy pószt, és akkor azt megvalósítani, vagy mást megvalósítani, de hogy ez is egyfajta kísérletezgetés, azt gondolom, egy nagyon tudatos kísérletezgetés akár, és neked sok képeden vannak mindenféle furcsa, meg különleges rövidülések, meg nézőpontok, hogy honnan látunk egy testet, vagy honnan látunk egy arcot, és hogy ezeket hogy alkotod meg, vagy mi van mögött? A legerősebb mozgató ezek mögött, a különös szögek mögött az, hogy én az életem minden területén igyekszem elkerülni az unalmat, mert hogy szerintem én egy nagyon kiégésre hajlamos alkat vagyok, ezért így szükségem van az állandó változtatásra, és nagyon sok megszokott beállítással ugye a saját képeimben az a bajom, vagy azért nem használok ilyet, mert hogy ott ugyanaz az érzésem előjön, mint kamaszkoromban, hogy
hát ilyet már láttunk. Tehát, hogy ezt nézem egész nap, már elegem van belőle. Tehát tényleg olyan nehéz így a létezést így folyamatosan tolerálni. Nem tudom, hogy mondjam, hogy így benne lenni, hogy minden nap fel kell kelni, és minden nap fogat kell mosni, és minden, tehát hogy ezek amin így kötelező átesni, és az a látvány, ami akkor van a szemem előtt, és annyira jól esik valami más, hogy egy kicsit így jó, oké, akkor ez így, amit így mindig tapasztalok, és akkor nézzünk rá. Eleve nem is indul be bennem az ábrázolási vágy, tehát nem jön létre az a gerjedelem, hogyha meglátok valami totálisan hétköznapi dolgot. Tehát ahhoz, hogy azt érzem, hogy hú, ezt meg kell csinálnom, ahhoz muszáj valami más, mint amit így megszoktam. Meg nyilván a művészet az teremtő erő, szóval, hogyha te azt akarod, hogy itt ez a vászon, itt ez a kép, és ez legyen egy olyan ablak, ami valami más, és amiben más látsz, és máshonnan látod, akkor azt minden egyes vászonnal megteheted, és ez nagyon felszabadító, azt gondolom. Kata, te azt említetted, amikor az önarcképekről beszéltünk, hogy neked most azok mellett, a dolgok mellett, meg azok mellett, a jelenetek mellett, amit te sokat festesz, hogy most itt a kiállításon, ami 2 új munkád van, az önarckép. És engem nagyon érdekelne az, hogy ráadásul olyan önarckép, ami azt gondolom, hogy egy erős vallomás önmagadról is, meg ugyanúgy egy kollektív tapasztalatról is, amihez sokan mások is tudnak kapcsolódni, de hogy ezért ez egy abszolút személyes vallomás is, és hogy éled meg ennek a nyerségét, vagy kitettségét, vagy azt, hogy ez most fókuszban van, vagy fényben van, általánosságban, de akár most, ahogy éppen itt ülünk ezen a korai estén, itt kedden. Hát elég nehezen, ezt így a Anitáék tudják is bizonyítani, hogy amikor idehoztam a képeket, akkor azzal kezdtem, hogy azt az egyik képet, azt ha lehet a legeldugottabb sarokba tegyek. És akkor itt van most itt ezen a igen, központi mert hogy hát nekem ez azért így újdonság. Tehát, hogy most belementem egy kicsit így a mélyebb lelki dolgokba, meg pluszban egy új technikával is, vagy új anyag használattal is kísérletezem. Úgyhogy nem is sok képet csináltam így, és ez az első, amikor most ezt így megmutattam. Úgyhogy furcsa érzés, de igazából most már így megbarátkoztam vele, mert egy-két embert leszámítva általában tetszik az embereknek, és pozitív visszajelzést kapok, viszont ugye ami a legfontosabb, hogy nekem milyen, igen. És valahogy én se vagyok ezzel így megelégedve, tehát hogy meg hogy ezt nem lehet sokszor csinálni, legalábbis én nem tudom ezt csinálni hosszú távon, az biztos, hogy ilyen mélyre megyek így, és így kiteszem a bennem dolgozó lelki folyamatokat. Úgyhogy én ebből megtartok valamit, de ilyen képek meg nyilván nagyon ritkán fognak születni. De azt gondolom, hogy ennek van egy abszolút felszabadító aspektusa is, hogy van ez a dolog, ez az érzés, ami így az emberre így rá tud telepedni, vagy hogy konkrétan te megélsz valamit, és nyilván attól, hogy ezt megfested, attól ez nem múlik el teljesen, de hogy kicsit olyan, hogy itt vagyok én, vagy itt van ez a Kata, aki ezt viseli, de most már ott van egy másik Kata azon a képen, és most már egy részét ő viseli, és akkor az legyen is az övé. Igen, így kidolgozza az ember. Igen, szóval ez is csodálatos a művészetben, hogy kicsit ezt így oda tudjuk neki adni. Én azt gondolom, hogy nagyon szépen köszönök mindent,
amit most itt megosztottatok velem, meg velünk, és hogy egy kicsit napsugaras hangulatban fejezzük be a beszélgetést. Én utolsó kérdésként csak azt kérdezném tőletek, hogy mi az, ami most titeket a legjobban foglalkoztat, akár művészileg, akár személyesen, akár ennek a keveredéseképpen. Hát, hogy igazán napsugaras legyen, az a szó jutott eszembe, hogy a vascsövek, de ami egyébként igaz, hogy ahogy ugye egyre jobban rágom bele magam témákba, akkor egyre inkább bizonyos részletekre hajlamos vagyok rákattanni, és ugye évek óta festem a budapesti háztetőket, ahol nagyon sokszor vannak ezek a kis, legegyszerűbb vascső korlátok, illetve lépcsők, és valahogy ez egyre jobban így elvarázsol, hogy mennyire egy ilyen csőnek, hogy így mennyire erős atmoszférája, illetve ilyen történetmesélő képessége van. Ez nyilván csak egy icipici részlet abból a sok mindenből, ami érdekel, mert hogy továbbra is próbálok úgy, hát így alkatomtól függően, vagy kiindulva is úgy egyszerre sokfelé tekingetni, megkeresni inspirációt, de mondom kifejezetten ebbe a témába, amin már évek óta dolgozom, most valahogy így erre indult el egy ilyen kis vágy, inspiráció. Én hát most, ha napsugaraknál maradunk továbbra is, akkor én most mondjuk sokszor, de most is ilyen strand meg Balaton témával foglalkozom, mert a Pintér galériának a szokásos nyári aukciójára csináltam most képet, és a másik, amivel foglalkozom, hogy ez az új technika, amit most így próbálgatok, azt a szokásos képeimbe is így elkezdtem behozni, és az foglalkoztat, hogy ezt a technikai dolgot összekössem a kép tartalmával, tehát hogy ne csak egy ilyen technikai bravúr legyen, hanem hogy valamit tegyen hozzá a képnek a sztoriához. És hát például ott az itt lévő képeimen csak egynél van, mert hát ezt most kezdtem nemrégen, hogy ott a vízet csináltam, meg ilyen háborgó felületűre, tehát hogy nem ez a letisztult homogén, ami szokott lenni, meg a leesett fagyigombóc, és akkor a kép címe pedig, ha jól emlékszem, akkor az, hogy vihar előtt, és akkor így ezzel arra utalok, hogy többféle vihar is ugye lehet a képen, mert hogy az a nő, akinek fagyis lett a prédje és a háta és a mindene, az ő is majd elég viharos hangulatban fog felébredni, és azon kívül jön a vihar a víz felületéről, az látszik. Szóval most ezt a technikai újítást, ezzel vagyok elfoglalva. Hát én elsősorban talán a családom, ők nagyon fontosak, ugye, amik ezzel járnak, gyereknevelés, ez a legfontosabb. A festészetben pedig, hát én most tettem egy ígéretet, hogy 5 évig nem festek más, csak absztraktot, vagy figuratívat. Bocsánat. Igen, kicsit. Nem, figuratív festészetet szeretném tovább, és nagyon kívánom magamnak, hogy ez így tényleg kitartóan tovább tudjam vinni, és ezt a vonulatot szeretném tovább dolgozni. És továbbra is leginkább figurális és emberábrázolással szeretnénk foglalkozni. Egy kicsit úgy érzem, hogy ez visszatér a
az erejére az alkotásaimnak, és ez továbbra is a figuralitásban, vagy hát ezekben a alakábrázolásokban továbbra is a szépség, az esztétikum keresése számomra nagyon fontos, és az, amit szeretnék, hogy hát ez nagyképpen hangzik, de hogy majdnem minden művem főmű legyen, vagy hogy úgy érezzem, hogy tehát úgy megelégedjek velük, és szerintem ez egy nagyon nehéz dolog, és nem tudom, hogy mitől válik hozzá, és ami még fontos számomra, hogy valamilyen hatást gyakoroljak ezzel a befogadóra, hogy ha így visszagondolok, volt pár képem, ami tényleg, hát így visszahallottam, hogy nem tudom, volt, aki álmodott vele, volt, aki elsírta. Szóval, hogy lehet ilyen műveket létrehozni, amik tényleg megindítanak valamit a befogadóba. És tényleg, hogy csak ilyen műveket. Ez a cél. Ez nagyon jó cél, meg izgalmas, meg abszolút inspiratív. És hát én csak kívánom nektek, hogy meséljétek ezeket a történeteket, meg meséljetek magatokról is, meg rólunk is, akármilyen alakon keresztül. Én nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm nektek a beszélgetést, köszönöm azoknak is, akik élőben hallgattak minket, meg azoknak is, akik majd később a podcast felvételét fogják hallgatni. Még június végéig látható a Figura Humana kiállítás itt a K-galériában, és még egyszer a 3 festőművésznőnek nagyon köszönöm, Hamerli Judit, Berecki Kata és Papa Georgiú Andrea. Mi is köszönjük. Köszönjük a lehetőséget, meg az inspiráló kérdéseket. Jó volt így beszélgetni.